Sziasztok! Ma olyasmiről lesz szó, amiről igazából nem kellene túl sok energiát vagy ötletet vesztegetnünk, és mégis úgy döntöttem, hogy beszélek róla, mert olyasmit taníthatok meg, amivel talán könnyebbé válik a gyakorlott karmasztológusoknak és a gyakorlott karmasztológus tanoncoknak is az értelmezés. Miről is van szó? Kezdjük azzal, hogy az apropót egy nap Neptunusz szextil adja, ami önmagában nem egy olyan nagyon nagy dolog, ugye pár nappal vagyunk az újhold után, és minden évben legalább kétszer, pontosabban pont kétszer van egy nap Neptunusz szextil. Ugye gondoljatok bele, hogy a Neptunusz 165 évenként kerüli meg a napot, tehát baromi lassan halad, tehát évente mint egy-két fokot halad előre, a nap viszont ugye a 365 nap alatt körbe megy az zódiákuson, és tulajdonképpen mindennel csinál fényszöget, a hold pedig 27 és fél nap alatt csinálja meg ugyanezt, és éppen ezért tulajdonképpen havonta kétszer is lesz majd hold Neptunusz szexél, és egyáltalán bármilyen más fényszög. Ugye a konjunkciók, oppozíciók egyszer történnek meg egy bizonyos intervallum során, az összes többi fényszög meg párban. Na most ahhoz, hogy ezt egyáltalán értelmezni tudjuk, koncentráljunk először, hogy mi is a Neptunusz. Egyelőre, mai tudásunk szerint 2024. januárjában az utolsó bolygó a naprendszerben. Ez fontos kihangsúlyozni, mert rengeteg egyéb égitest van a naprendszerben, pont a Neptunuson túli égitesteket nevezzük ugye TNO-knak, Trans-Neptunian Objects angolul, Neptunuson túli objektumoknak. Ez a Kuiperöv területe, ahol van belső Kuiperöv, meg külső Kuiperöv, aztán ettől leszakadva van egy Szórtkorong nevű terület, aztán attól még messzebb van egy úgynevezett Oort-felhő, ez borítja be a naprendszer, tehát hatalmas térségek vannak, rendkívül sötét térségek, hiszen itt a nap már csak tényleg egy ilyen nagyobb csillag erejével pislákol, az ég a világon semmit nem világít be, ezért is nehéz őket megtalálni. Vannak erre szakosított, szakosodott asztronómusok, tehát csillagászok, akik konkrétan tudják, hogy ezeket hol lehet megtalálni, és van egy olyan csapat, ami már az 1500-adikat találja meg, és nem is ez a lényeg, hanem az tehát, hogy a Neptunuszon túli terület rendkívül sötét, tulajdonképpen felfogható a naprendszer alvilágának is, és oda tényleg nagyon ritkán hatolnak el a napnak a sugarai úgy, hogy értem, hogy lehessen is őket látni. De a naprendszer természetesen még látjuk, bármint a naprendszert, bármint a Neptunusz még természetesen látjuk, és ahogy mondtam, ugyan vannak, akik szent meggyőződésűek, hogy lesz egy másik, hogy kell ott legyen még egy nagyobb bolygó, egy nagyobb méretű bolygó, ennek matematikai modelljei vannak, és aki egy kicsit is racionálisabb, az azt mondja, hogy kell, hogy legyen, mert nem létezik, hogy ne legyen, de egyelőre nem látják. Tehát ennek nagyon nagy méretűnek, tehát minimum egy ilyen jupiteri, vagy tehát ilyen óriás gázbolygó méretűnek kéne lenni a számítások alapján. Azt meg azért már megpillantottuk volna, ha ugye az ilyen sokkal kisebb, kis Kentaur jellegű koszos hógolyóknak nevezett cuccokat látjuk, akkor egy óriás gázbolygót kéne látnunk. Tehát igazság szerint nem tudom, tehát én ehhez nem értek, nem is vagyok annyira logikus és racionális, a matematikához sem értek, a csillagászatot pláne, ez inkább MSZ-nek a kedvenc nőkei közé tartozik, bár én is nagyon szeretem a csillagokat, meg szeretek nézelődni odafönn, de a matematikájában nem mentem bele, és nem is biztos, hogy meg akarom tanulni, tehát ez nem vita köztünk, tehát én abszolút felteszem a kezemet, és mivel nem értek hozzá, azt mondom, hogy oké, lehet, hogy igazatok van, de rögzítsük, hogy most 2024. januárjában még nem fedezték föl azt a nagy bolygót, ami a Neptunuszon túli bolygó lenne, ugye 9. bolygó lenne, hiszen a Plutót lefokozták. Tehát jelenleg rögzítsük, a naprendszernek 8 bolygója van, a 8. a Neptunusz, tehát az utolsó a naprendszer peremén, fogalmazunk így, messze nem a peremén kétszer akkora vagy háromszor akkora távolságra van a perem, a ma ismert perem, tehát ezt is tegyük hozzá, ez is állandóan tágul. Ettől függetlenül nagyon érdekes a Neptunusznak a megítélése. Rendszerint ugye a görög mitológiát hívjuk segítségről, ha meg akarunk érteni egy arhetipust. Igen ám, csak hogy Neptunusz, ugye Poseidonnak a római változata, hát meglehetősen fura figura, állandóan dühöng, állandóan örjöng, haragos, elpusztít hajókat, szigeteket elnyel, mit tudom én, tehát nagyon-nagyon rossz a sajtója, hogy úgy mondjam.
Van egy-két szerelmi történet, ami egyébként nagyon szép, de úgy egyáltalán nem egy kellemes jelenség, és ha összehasonlítjuk a Neptunusz működésével, vagy a Neptunuszhoz köthető asztrológiai megfejtésekkel, álmok, transzcendencia, feltétel nélküli szerelem, vagy szeretet, mindenféle ilyen megfoghatatlan, ezoterikus dolgok, akkor ez nagyon nehéz a tengeristenekkel összeegyeztetni. Igen, hogyha vesszük a két görög és római patriarchális tengeristent, de ha visszamegyünk Tétiszhez, és az ősi legendákhoz, akkor abszolút azt látjuk, hogy a misztikusság, a kiszámíthatatlanság, a nem tudom, hogy mi van ott. Tehát, hogyha nézed ugye a tenger felszínét, és azt látod, milyen szépen fodrozódik, és milyen gyönyörű a színe, és hogy csillognak benne a napsugarak, akkor fogalmad nincs arról, hogy a mélyén viszont őrjöngés és élethalálharc történik, tehát ott ugye a kis halat megeszi a nagy halat megtámadja a polip, stb. Tengerbiológus se vagyok, tehát nem tudom elképzelni, csak tudom, hogy ott folyamatos harcok vannak, folyamatos kavargás van, tehát az a nyugodt, szép, transzcendens élmény, ahogy egy tengert nézel, az a látszat, és ami a valóság ott a mélyén, az teljesen más. Az egy élet-halál-harc. És ez kicsit kifejezi azt, hogy mi a Neptunuszt is működtetjük, hiszen a Neptunusz a halak uralkodó bolygója, és ugye a halak az utolsó az állati jegyek közül, a lebontó jegy, és mindig azt hiszik, hogy ó, milyen szépek, meg szelidek, meg kedvesek, meg nem bírják a zajt, meg elvonulnak, meg mindenkit befogadnak, és mindenkit szeret, mindenkit átfolynak. Igen, csak hogyha azt vesszük, hogy a tömeggyilkosok többsége szintén halak érdekeltségű, akkor azért elég érdekes következtetéseket vonhatunk le ebből is, és tulajdonképpen ez fejezi ki a Neptunusznak ezt a fajta kettősségét a megítélésben is, hogy hozhat elképesztő transzcendens élményeket, és elképesztő bukásokat is, de a karmaszológiában mi azt mondjuk a Neptunuszról, hogy az univerzum tiszta fényét képviseli. Miért? Mert a naprendszer nek egy olyan tartományában van, ahol a napfénye már nagyon ritka, és nagyon szűken működik, viszont az univerzális fényeket a leginkább kapja meg, a legtisztábban kaphatja meg a Neptunusz, hiszen a legközelebb áll az univerzális minőséghez. Tehát ez a lényege. És akkor nézzük meg azt a képletet, amit készítettem nektek, nem lesz hosszú, ugyanis, ugye, az a címe, ezt elfelejtettem mondani nektek, hogy azt a címet adtam, mert ez a lényeg, ezért akarok róla beszélni, mert különben egy napneptunusz kapcsolatról, tehát egyáltalán egy napneptunusz szextilről olyan nagyon nem kéne filmet csinálni. De úgy gondoltam, hogy valami nagyon fontosat tudok nektek megtanítani. Méghozzá azt, ugye, hogy nézegettem a képletet, azt láttam, hogy ha a hold éppen átmegy a Neptunuszon, tehát egyszer van egy valóban tűpontos nap-Neptunusz szextilünk, ez egyébként január 16-án 1 óra 37 perckor pontosodik be, tehát ugye 5 nappal vagyunk az új hold után, és ez már egy holdsarló hold, egy holdsarló fázis, tehát a következő fázis, ugye ezek 45 fokonként, és nagyjából 3,5-4 naponként váltják egymást, és maga a szextil pontosan ekkor történik meg, tehát hajnali 1 óra 37 perckor. De mit látsz? Azt látod, hogy a hold áthaladt egy pár órával korábban a Neptunuszon, de még mindig ott van egy pontos, de már távolodó hold-Neptun együttállás. A nap viszont nagyjából 5 foknyira van a Plutótól, tehát 5 nap múlva, egyébként 20-án lesz tűpontos nap-Plutó konjunkció, ez egy nagyon izgalmas konjunkció lesz, és pár órával később belép a nap, pár órával, igazából 1 vagy 2 másfél órával később belép a nap a vízöntőbe, a Plutó pedig másnap lép be a vízöntőbe, tehát tulajdonképpen ez egy nagyon érdekes analitikus konjunkció lesz, amiről külön csinálunk filmet, mert végre meg tudom magyarázni nektek, hogy ott mi történik. Minden esetre itt pedig azt látod, hogy a nap tulajdonképpen szövetkezik a Neptunusszal, ugye a Neptunusz a tisztánlátás, transzcendens élmények, feltétel nélküli szeretet, ezoterikus gondolkodásmód, ezoterikus élmények, a nap pedig a tudatosság. Amikor ez a két égitest összekerül, tehát a nap és a Neptunusz, az mindig arról szól, hogy hogyan tudok én tisztán látni, látok-e tisztán. Itt a szextil lehetőségeket biztosít a számodra, hogy lássál tisztán, a hold Neptun pedig a tiszta belső hallást biztosítja, a belső hangot, tehát, és a zenei hallást is egyébként. A nap-Plutó konjunkció meg a mágus, tehát egy nagyon érdekes minőséggel állunk itt szembe, de
Ha tovább akarjuk boncolgatni a dolgokat, akkor ezt is megmutatnám nektek, és akkor itt jön az illumináló szerep, hogy amikor a Hold és a Neptunusz tűpontos volt, az még január 15-én az esti órákban, 22 óra 3 perckor történt meg Budapesten, akkor volt tűpontos a Hold és a Nap, tehát akkor indult tulajdonképpen ez az energia, akkor indul be, és a naphold szextil, mert az is volt, ugye, az pedig ugye a holdcsarónak, a holdcsaró fázisnak tulajdonképpen a közepe, és a legszebb fényszöge, az pedig 21 óra 47 perckor, tehát egy pár perccel, tulajdonképpen 16 perccel korábban, ugyancsak január 15-én pontosodott be. Miért lényeges ez? Menjünk vissza az előző képlethez, nem, maradhatunk itt is. Azt mondtam, ugye, hogy arról akarok elsősorban beszélni, hogy a napnak is, meg a holdnak is illumináló, megvilágító szerepe van. Amikor azt látod, hogy tűpontosan együtt áll valami, az értelemszerűen azt jelenti, hogy együtt állnak. Még ebben a képletben is inkább csak együttállásról beszélnék, majd csak oda viszem. Jaj, nem látok szemüveg nélkül, rakjuk fel megint a szemüveget, jó, bénázok itt, szokás szerint, le van tojva. Igen, itt már ugye a hold távolodott, látjátok, hát ez másnap hajnalban van, tehát ugye a 22 órához képest az 1 óra 30 perc másnap, az segítsetek 3,5 órával több idő, tehát már ugye elhagyta a hold 1,5-2 fokkal a Neptunuszt, és ilyenkor visszailluminál, de még ezt is konjunkciónak fejteném. Tehát én még ezt is azt mondanám, hogy itt konjunkció van, viszont a Hold-Plutó 5 foknyi orbiszú konjunkció, ez is bepontosodott, tehát nyugodtan egy születési képletben fejtheted konjunkciónak, hiszen az is. És mondom, a bepontosodó fényszögek azok mindig jelentőségteljesebbek, mint a távolodók. Tulajdonképpen 3 állás van, vannak az 1 fokon belüli együttállások, az a tűpontos vagy pontos, ugye ebből tűpontos az, hogy fokra, perce, másodperc, én ilyeneket szoktam nektek keresni, de amikor 5 fokon belül a gyorsabb égitest van hátrább, akkor egy bepontosodó fényszögről van szó, amikor pedig már megelőzte a gyorsabb égitest, akkor pedig egy távolodóról, de azt is elfogadjuk még 5 fokig, viszont az 5 fok körüli konjunkciókat én már úgy fejtem, és ilyen a nap-Plutó, hogy nem egyszerűen együtt állnak, hanem ez olyan, mint amikor egy picit eltávolodok valamitől, például egy tárlaton, mondjuk egy csontvári képet nem lehet 2 méterről érzékelni. Abszolút nem. Tehát nem tudod fölfogni, hogy mit látsz. Tehát kell egy olyan jó 3-4 méteres, ha lehet még nagyobb távlat, akár 5 méteres is, hogy az egészet képes legyél befogadni, hogy rá tudj látni a dolgokra, és látassad, igaz, hogy lehet, hogy nem fogod látni annyira a részleteket, mert a részleteket akkor látod, ha ott van az orrod előtt valami. De a távlati minőségét, az egésznek a befogadását sokkal inkább lehetővé teszi, hogyha eltávolodsz a képtől, perspektívát adsz neki, mert valahogy az eltávolodás ad egyfajta objektív működés, talán ezt lehetne mondani. Na most mi történik itt? Az történik, hogy létrejön az a bizonyos nap-Neptunusz szextil, létrejön a nap, a Hold-Neptun konjunkció, és létrejön a Hold-Nap szextil is, ami szerintem egyelőre még nem jön létre, csak a látóhatáron felbukkan, az viszont a nap-Plutó konjunkció. Itt indul, tehát ebben a momentumban indul, és majd 20-án lesz tűpontos, és analitikusan 29 fok 59 percen, tehát elképesztő, nagyon érdekes. Azt írtam oda magamnak, hogy a megakadt mágus, majd erről biztos, hogy lesz egy videó. És tulajdonképpen az történik tehát itt, hogy a nap, a tudatosság, az ego, az megvilágítja a Plutót, mint ugye az erő, a hatalom és a transformáció bolygóját. Tehát itt mágussá válás lehetősége van, vagy a mágikus folyamatoknak az értése történik itt meg, és tulajdonképpen indul egy olyan 4-5 napos periódus, amit hát mondhatjuk azt, hogy a bak újholddal kezdődött, és ugye befejeződik majd tulajdonképpen a nap és a Plutó vízöntőbe lépésével, ami 20-án, illetve 21-én történik meg, és akkor lezárul tulajdonképpen egy ilyen szakasz. Maga az a tény, hogy a Plutó jegyet vált, az még bennünket olyan nagyon nem fog érdekelni, bár nyilván el fogom mondani, hogy én mit gondolok erről, mert majd Isten igazából a végleges átlépése fogja megmutatni, az akkori télidő pillanat fogja azt megmutatni, hogy na jó, akkor mostantól kezdve vízöntőben van 20 évig, 15 évig vagy 14 évig, csak de mindegy. Nézzük meg, hogy ez mit tud hordozni. Tehát milyen minőséget, milyen energiamintát tud hordozni. Tehát itt
Viszont annyi történik, hogy a nap megvilágítja a Plutót. Tehát bevilágítja annak a működését, tudatosan ezt hangsúlyozzuk, mert ugye a hold is illuminál, de az ösztönszinttel illuminál. Tehát mind a kettő erővel és illuminációval telít egy égitestet, amikor a közelébe kerül, de a holdnál ez egy belső fény, egyfajta spirituális, lelki fény, a napnál pedig egy tudatos, racionális fény. Tehát itt ez az érteni akarom, hogy ez hogy működik, a holdnál pedig érezni akarom, hogy hogy működik ez a különbség, tehát az illuminációnál. De még egyszer hangsúlyozok, tehát amikor 4-5 foknyira van egy égitesttől, vagy a nap, vagy a hold, tehát a két fényadó, akkor ezek mindig illuminátorok, megvilágítók. Tehát nem a konjunkció lesz elsősorban az érdekes, az egyesülés, mert itt láthatjátok, itt a nap, bocsánat, a hold Neptunusz, az még mindig egy egyesülés, de ahogy pár órával később a hold már, mit tudom én, már 4-5 foknyira lesz, az már egy visszafelé illumináció. Mint hogyha megfordulnék, és még egyszer rávetném a tekintetemet a Neptunuszra, hogy oké, mi is ez a Neptunusz? Transzcendens élmények, feltétel nélküli szemlet, van olyan, hogy feltétel nélküli szemlet. Mi az, hogy transzcendens élmények? Hogyan tudom ezt megkülönböztetni? Mi az, ami nem transzcendens? Tehát én egy vízsebbben is meg tudom látni a szivárványt, akkor az transzcendens élmény? Persze, benne van az egész világ. De akkor erre rá lehet csodálkozni? Lehet ez a saját személyes élményem, és lehet valami olyasmi, amire egy adott pillanatban egyszer csak rádöbbenek. És a hold az ezt az illuminációt így fogja föl, hogy egyszer csak a felszíne hoz valami lelki dolgot. A nap viszont tudatosan érteni akarom. Érteni akarom a működését, na nézzük. Tehát körülbelül ezt jelenti. Jó? Tehát ennyit szerettem volna nektek elmesélni, és használjátok ki jól ezt a pár napot, tehát az újhold utáni napok is mindig egy kicsit varázslatosak. Ugye a nap Neptunusz szextilnél már holdsarló van, a holdsarlóban ez az a holdfázis, ahol igazából megvizsgáljuk, hogy amit elindítottunk, az jó-e vagy sem, és hogyha nem jó, akkor tudjuk korrigálni, amikor meg jó, akkor megerősítjük. És a nap Neptunusszal tisztánlátást kapunk, a nap a naphold szextillel egy téridő pillanatot, amikor az ösztön és a tudat együtt tud működni, a Hold Neptunnal kapunk egy tiszta belső hallást, és majd a nap Plutóval megjelenik a mágus fényszög, de egyelőre még csak nézegetjük ezt a mágust. Ez történik tehát ebben a télidő pillanatban. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Sziasztok!